Az mi? Hú, te hogy nézel ki? Föntről bizony térképet állj, de az sem mindegy, a pultnál kiáll, és mit piál. Mohó szemmel keressük azt a kocsmát, krimót, bárt, hol a vendég nem mindig talpon álló, de a hangulat márciusban is szilvesztert imitáló. Ez azért a legjobb kocsma, mert ez egy családias. Borzasztó úgy otthon lenni, hogy igazából az ember ide vágyik. Ja, nekem igen. Ő az anyánk. Kész, hát ő. Mikor van születésnapja? Neki? Juditnak? Hú, bazd meg. Ezt most... Na, milyen családtag? Na jó van. Ez az oklevél, ez önről íródott, és ha jól tudom, a fia jegyezte le ezeket az adatokat. Igen. Miért kapta ezt? Ezt azért kaptam, mert ilyen vagyok. Milyen? Ez miről szól? Kocsma töltelék vagyok. Egy kocsma tölték, az mit jelent? Hogy egy napjának hány százalékát tölti a kocsmában? Minden nap. Ami a helyi specialitás az, hogy mindenki, aki éhes, kap egy szelet zsíros kenyeret, ingyen és bérmentve. Kapatok egyen? Persze, minden további nélkül, menni is tudom. Én hülye a McDonald'sba benyomtam egy hamburgert. Akkor én most elfogyasztok egyet. Kedves, meg egészség... Várjál, nem tudom kimondani, bocsánat. Szándéka fontos. Mit? Köszönöm szépen. Kedves, meg egészségesedésetekre. Köszönjük szépen, de a táncot nem felejtjük el. Hogy a viharba felejteném el? Előadom Zoltán Erika. Mindenképpen a zene az kell hozzá. Sima ügy. Avasson bele minket ebbe a csodálatos technikába, hogy ez egy imitációja a csámpás járásnak, vagy ez abszolút ösztönös? Imitáció, édesanyámtól tanultam. Így tanítottam. Non mi è che quello bello anche a tutti, a tutti, a tutti, questi sta scandendo di bait. O hamatan ne vi,